Köszöntöm a Karcag Televízió nézőit. Önök az Aktuális Kérdések című műsorunkat látják, melynek mai vendége Molnár Pál, a Városgondnokság igazgatója. Köszöntöm Önt a stúdióban. Köszönöm szépen, és nagy tisztelettel köszöntöm a televízió nézőit is. Köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. A Városgondnokság igazgatójaként dolgozik minden nap, amely ugye városunk egyik legnagyobb szerve. De tulajdonképpen a Városgondnokságnak mi is a feladata? Egy nagyon összetett feladata van a város gondnokságnak. Talán kezdeném onnan, hogy visszamennék időben 2007-ig, amikor is a rendszerváltás után, 2007 előtt alapítottak egy olyan intézményt, amely a városüzemeltetéssel kapcsolatosan minden feladatot ellát. Így is ment ez 2007-ig a hulladék gazdálkodástól kezdve, az ingatlan gazdálkodáson keresztül a közterületek rendben tartása, a hulladék szállításig vonát, minden ide tartozott. Viszont 2007-ben, amikor engem kineveztek igazgatónak, én úgy láttam, hogy sokkal jobb lenne ezt az intézményt kisebb részekre, egységekre szedni. Ennek voltak gazdasági oka is, szervezési, munkaszervezési oka is, valamint az előbb említett gazdasági okok miatt különböző áfa és adóvisszatérítési kedvezőbb helyzetet eredményezhet az, hogyha kisebb intézményeket, kisebb gazdasági társaságot alakítunk. Így került kiszervezésre 2007-ben az átvett szervezés során a hulladékszállítás, kiszervezésre került az átszervezés során a ingatlan gazdálkodás is. Két önálló gazdasági társaságot alakítottunk, és jó néhány év elteltével bátran elmondhatom, hogy ez az átalakítás hasznosnak bizonyult, mint létszámgazdálkodás szempontjából, ugyanis 2007 előtt 80 fő fölött volt az állományi dolgozók létszáma városgondnokság tekintetében. A átszervezés után ez 40 főre, és a mai napig is 40 fővel működik állományi dolgozók tekintetében a városgondnokság. A két másik gazdasági társaságnál pedig nem volt akkora létszám igény, hogy a 48 főt felszippantotta volna. Itt is kisebb létszáma, a költségtakarékosabban, költséghatékonyabban tudott működni. Nagyon erősíti ezt a vonalat még az is, hogy közben a hulladék gazdálkodás sikerült gazdasági társaság formájában a városnak olyannyira megerősíteni, hogy a környező települések hulladék gazdálkodását is el tudjuk látni. 2007 előtt veszély volt a hulladék lerakó tekintetében, az egységes környezethasználati engedélyt nagyon nehezen, illetve nem is kapta meg első nekifutásra, majd a későbbiekben sikerült egy olyan műszaki fejlesztést, innovációt végrehajtani a hulladéklerakó tekintetében, hogy megkapta az IPCC engedélyt, amely ma is egy működő hulladéklerakóvá tudta ezt a kis lerakót emelni, és bízunk benne, hogy még több évtizedekig fogja ezt a funkciót ellátni, és Karcag városban képződött hulladékot olyan módon tudjuk kezelni, amely a lakosság szempontjából is kedvező lesz, tehát nem lesz túlságosan drága hulladékszállítás, a hulladékkezelés, mert itt helyben meg tudjuk ezt oldani, meg tudja a város a hulladék gazdálkodáson keresztül 100%-os mértékben valósítani azt az elképzelést, amit korábban a városvezetés célul tűzött ki. A ingatlan gazdálkodás tekintetében meg úgy érzem, hogy szintén sikerült egy olyan gazdasági társaságot alakítani, amely megfelelőképpen tudja az ingatlanokat kezelni, itt a lakóingatlanok is, az önkormányzati bérlakások, valamint a egyéb üzlet helyiségek, egyéb ingatlanoknak a működtetése, üzemeltetése, bérbeadása is ennél a gazdasági társaságnál folyik. Egyébként mind a két gazdasági társaság folyamatosan a beszámolók során egyértelműen nyomon követhető, hogy gazdaságosan, eredményesen működik. Egyébként ez törvényi előírás is, hogy az önkormányzatok hosszabb távon eredménytelenül, veszteségesen működő gazdasági társaságot nem is támogathatnak. De szerencsére mind a két gazdasági társaságnál jól működik, jó a vezetés, jó a gazdálkodás, és ilyen probléma nem is merül föl. A városgondnokság pedig a saját útján haladt 2007-től tovább. Fő célkitűzés az volt, hogy a városüzemeltetést mindenféleképpen meg tudja valósítani, eleget tudjon tenni, valamint olyan fejlesztéseket tudjon végrehajtani, amelynek a városlakói örülnek, és a városvezetés, legfelső vezetés és a képviselőtestület elvárása is. Úgy érzem, az elmúlt években sikerült megvalósítani. A kezdeti nehéz lépések után jött egy kormányváltás. 2012-től nagy mértékben elkezdte a polgári kormány támogatni a közmunkaprogramot. Nem csak úgy, hogy béreket és járulékot támogatott, hanem már műszaki fejlesztéseket is végre tudtunk hajtani.
és elmondhatom, hogy már a Városgondnokságnak a gépparkja olyan mértékű műszaki fejlesztésen esett át, hogy nagyon sokféle munkát, és gyakorlatilag a városban fölmerül minden munkát, a kotlástól kezdve, a árokásáson keresztül, a téli sózásokon keresztül, de a mezőgazdasági vonalat is említve, a szántáson, a mezőgazdasági földutaknak a rendbetételen keresztül mindent el tud végezni. Ehhez kellett az, hogy legyen kormányzati szándék, valamint az is kellett, hogy a városvezetés ezt az irányt támogassa. Támogatta is ezt az irányt, olyannyira, hogy ebben szabad kezet kaptam a képviselő testettől, természetesen egyeztetések után hozta meg a döntést a város legfelső vezetése és a képviselőtestület. Egy jó döntés előkészítéssel azonban megfelelő irányba el tudtuk vinni a Városgondnokságnak a fejlesztéseit, létszámgazdálkodását, amely a város érdekeit szolgálja. Nagyon sok visszajelzés van egyébként azzal kapcsolatosan, hogy a várost sikerült olyan állapotba hozni, főként a belterületi részre gondolok, amely miatt nem kell a városnak szégyenkezni, az ide látogatók szívesen körbenéznek, valamint sikerült egy olyan nagy létszámú, szociálisan hátrányos helyzetű réteget bevonni a munka erőpiacba, most a közszolgáltatást értem a munkaerő piac alatt, akik korábban sajnos segélyekre várva tengették az életüket. És itt bátran elmondhatom azt, hogy ezt a polgári kormány felismerte, és a polgári kormányon kívül erről a rétegről gyakorlatilag mindenki megfeledkezett. És mára elmondható az, hogy a szociálisan hátrányos helyzetű emberek keresik a Városgondnokságot, szeretnek nálunk dolgozni, és a munkájuk meg is látszik a városképen, mert állományi foglalkoztatottunk, nekünk arra nincs, hogy rendbe tartsuk a parkokat, mezőgazdasági földutakat, az erdőgazdálkodás tekintetében is a kétkezi munkásokat a közfoglalkoztatottak adják, vagy akár a helyi értékteremtő beruházásoknál is elmondhatom azt, hogy a térkőgyártásoktól kezdve a utcai szemetes gyártáson át mindegyiket közfoglalkoztatottak végzik, az irányításban természetesen állományi dolgozók is részt vesznek, de magát az operatív munkát azt közfoglalkoztatottak végzik. Jelen pillanatban közel 300 fő végzi ezt a sokrétű munkát több program keretében, és nagyon büszke vagyok arra, hogy minden évben egy olyan 400 millió forint támogatás sikerül hozni bérben, járulékban és műszaki fejlesztésben. Ebből a műszaki fejlesztés körülbelül 60-70 millió, amit hajtó és kettő anyagokra tudunk használni, valami kis és nagy értékű berendezésekre, gépekre tudunk fordítani. Az elmúlt években ezekből a forrásokból sikerült új mezőgazdasági, több új mezőgazdasági, kis és közepes, valamint nagy kategóriái mezőgazdasági vontatót vásárolnunk, árukásógépet, gumikerekes kotót és kisebb kézi eszközöket is, amelyek igaz, hogy kisebbek, de értékben a nagy értékű tárgyi eszközök közé kell sorolnunk őket. Tehát aki látja ezt belülről, és a kollégáimmal elég jól látjuk ezt belülről, amit a városvezetés is látja, ez a közfoglalkoztatás egy sikertörténet. Hogyha kiszámoljuk, hogy az elmúlt 5 évben 1,9 milliárd forint jött az 5 év alatt ide a városba, bérben, járulékban és műszaki fejlesztésben, én azt mondom, hogy ezt nagyon-nagyon meg kell becsülni, és tovább kell vinni ezt a közfoglalkoztatási programot, abban az esetben, hogyha ehhez meg lesz az állami akarat, és továbbra is lehet közfoglalkoztatottakra, bérére, járulékaikra és a műszaki fejlesztésre pályázni. Nem csökkentek a elmúlt években, 3-400 fő között volt a létszám, annak ellenére, hogy országosan már harmadára csökkent a közfoglalkoztatási létszám. Annak idején, amikor ez indult, több mint 300 ezer volt országos szinten, ez mára már csak 105 ezerre lecsökkent, ami bizonyos szempontból jó, mert az a 200 ezer, közel 200 ezer ember az elsődleges munkaerőpiacon helyezkedett el, és nekünk ez most egyre nagyobb problémát jelent, hogy olyan képzett szakmunkásokat például már nem tudunk találni, akik a közfoglalkoztatásba jönnének el dolgozni, mert azért alacsonyabbak a bérek, mert a munkaerőpiac, az elsődleges munkaerőpiac, a reálszféra felszippantja őket jóval-jóval magasabb bérért. Mit tart a legsikeresebb ágazatnak, akár a közmunkaprogramon belül, amely olyan hozzáadott értéket ad a város működéséhez, a városnak, amire büszkék lettünk? Az igazság, hogy egyet így nem lehet kiemelni, mert hogyha darabonként megnézzük, vagy programonként megnézzük, akkor mindenhol van hozzáadott érték. Mondhatom ezt, hogy megoldódott az aszfaltozási probléma, külön aszfaltos csoportot sikerült alakítani, az összes aszfaltozó
gépet, amely a kátyuk rendbetételéhez szükséges, vagy járda készítéshez szükséges, meg tudtuk vásárolni 100%-os állami finanszírozás mellett, valamint sikerült a szociálisan hátrányos helyzetű munkavállalókba egy olyan aszfaltozó csoportot kialakítani, akik maguknak érzik ezt az aszfaltozást, és egyre jobb szinten elvégzik. Ez a város szempontjából egy magas hozzáadott érték, mert évente egy 20 millió forint értékű aszfaltot sikerült bedolgozni a városba, amire a városnak nem kell fordítani semmit, sem bérben és járulékban, sem pedig közvetlen költségben, tehát anyagvásárlásban maga az aszfaltot is megtámogatja az állam, de sem a járműveknek a hajtó és kerülőanyagát nem kell külön önkormányzati forrásból megvásárolni, hanem állami forrásból tudjuk biztosítani. De ugyanígy tudnám említeni a mezőgazdasági program keretében azt, hogy durván 3 hektáron, 2,9 hektáron gazdálkodás folyik. Erdőgazdálkodás tekintetében csemetéket állítunk elő, amelyek a közterületek kerülnek, de ez nem csak Karcagon történik már a fák kiültetése, hanem nagyon sok környező település is megkeres bennünket és vásárol tőlünk csemetét, de mondhatnám azt a zöldségtermesztési vagy gyümölcstermesztési programot is, ahol nagyon sok helyre értékesíteni tudunk már. Egy nagyon fontos állomása volt ennek az értékesítési láncnak az, hogy a környező települések közül több olyan feldolgozó üzem létesült, amelyek alapanyag szükségletét nagy mértékben alapozzák a karcagi termékekre, akár gyümölcs, akár zöldség tekintetében, tehát nagyon kedvező piaci pozícióba vagyunk. De mondhatnám azt is, hogy pecsenye csirke előállítással foglalkozunk, több turnusban, egy-egy turnusban 5-600 pecsenye csirkét állítunk elő, évente 3-4 turnusban, és ezt is most már nem csak a középkeztetésbe forgatjuk vissza, hanem piaci szereplőként is értékesítésben megjelenünk, amely szintén bevételt jelent a városgondosságnak. Mondhatnám azt, a közterületek, közutak karbantartása, rendben tartása ugyanolyan fontos a város életében, mint az előbb említettek, de mondhatnám azt, hogy a mezőgazdasági fölött a Karcag, hogy egy mezőgazdasági nagyhatárú város, 30 ezer hektár termőterülete van a városnak, és itt több száz kilométer földút van. Évente több 10 millió forintot tudunk ezeknek az utaknak a karbantartására fordítani. Ezt is a közmunkaprogram biztosítja, nem csak a dolgozóknak a munkabérét, hanem azokat a speciális eszközöket is meg tudtuk ebből a munkaprogramból vásárolni 100%-os támogatottság mellett, amely ahhoz szükséges, hogy normális állapotba tudjuk, járható állapotba tudjuk hozni ezeket a mezőgazdasági földutakat. Azért azt nem mondanám, hogy 100%-ban minden évben több száz kilométer utat rendbe tartunk, de egy-egy évben 70-80 kilométer úttal a legrosszabbakkal és a legnagyobb forgalmakkal boldogulhatunk. Tehát nagyon nehéz ebből a közfoglalkoztatásból bármit is kiemelni, de kiemelhetném azt a 15 fős csoportot is, aki a illegális hulladéklerakóknak a felszámolásával foglalkozik. Ez a pályázat mindösszesen annyit takar, hogy a kialakult, illegálisan lerakott szemetet, hulladékot össze kell gyűjteni, és ezt be kell szállítani olyan hulladéklerakó telepekre. Karcag esetében nagyon egyszerű helyzet, mert a karcagi hulladéklerakóra, ahol további feldolgozásra kerül ez. Ez a városon azért látszik, hogy nincs elszemetesedve. Sem a külterület, sem a belterület. Nagyon-nagyon sokat fordítunk erre. Azért azt is el kell fogadni, hogy ezen a téren is műszaki fejlesztésre szorulunk. Hát az, hogy még most van főként női munkavállaló olyan nagy létszám, akikkel ezeket a feladatokat el tudjuk végezni, tehát közel 200 hölgy munkavállalónk van, aki többek között ezt a munkát is ellátják. Mindenféleképpen kell arra gondolni, hogy mi lesz, hogyha nem lesz munkaerő. Itt is egy műszaki fejlesztés végre kell hajtanunk. Ennek tervezése éppen folyamatban van, olyan nagy teljesítményű ipari külterületi porszívókat szeretnénk, mobil porszívókat beállítani, amely mind a szemetet, mind a falevelet, mind pedig az egyéb hulladékot össze tudja szemetesekbe gyűjteni, valamint szeretnénk a korral mi is haladni az úgynevezett fenntartható fejlődés jegyében, mert nem csak benzinmotoros és robbanómotoros eszközöket használunk gépek tekintetében, hanem elektromos meghajtású gépeket is, fűrészeket, gajazó berendezéseket, amelyek mind csendesebbek, mind pedig környezetbarátabb működésűek. Ezeknek első lépéseit már megtettük, ugyanis már ebben az évben úgy állítottunk be, kiváltva a benzinmotoros, hát főként ezek benzinmotoros, robbanómotoros gépeknek nevezném, de benzinnel hajtottak. Sikerült több fűrészt, több magassággajazót, több ajnövényzet tisztítót kiváltanunk elektromos akkumulátoros
készülékekre, amelyek már hasonlóan nagy teljesítménnyel bírnak, mert eddig az volt a probléma, hogy ezek nagyon kis teljesítményűek voltak, tehát majdnem ilyen otthoni felhasználásra volt jó, hogy otthon levágtam a füvet, és le kellett tenni, hogy hagy a melegedés után hagy hűljön vissza. Ezek már szinte egy ipari felhasználású gépek is. Ezeknek, ahogy említettem, első lépését meg tudtuk tenni. Az előbb említett ipari porszívók mellé szeretnénk egy elektromos kis terautót is vásárolni, amely egy csendes működéssel biztosítaná azt, hogy a lakók nyugalmának biztosítása mellett tudnánk mondjuk a város központjában lévő utcai szemeteseket kűríteni, a szemetet összegyűjteni, a faleveket felszippantani, minél kisebb környezeti terhelés jelentve mind a környezetben, mind pedig zajátalom tekintetében az itt lakókra. Ezek tervezése, ahogy említettem, most van folyamatban, bízva abban, hogy ez év vége felé is ki fogják majd írni a közmunkapályázatot, és akkor tudunk ilyen gépekre pályázni. Rengeteg feladatkörről és ágazatról beszéltünk az elmúlt percekben. Azért ezeket lekoordinálni nem egy egyszerű feladat. Ha összetudjuk foglalni, hogy telik önnek egy napja? Úgy mondanám inkább, hogy hogy telik a hét, mert ugye ez hét bontásában lehet igazából meg. Azt mindenféleképpen szeretném leszögezni, hogy nagyon sok munkám van, de nagyon nagy segítség az nekem, hogy a városvezetés, a legfelső vezetés is, valamint a képviselőtestület is bízik bennem. Úgy érzem, hogy bizalom nélkül nem lehet ezt a munkát elvégezni. Bíznak bennem, hogy azokat a döntéseket, amelyeket nekem kell meghozni, a legjobb tudásom szerint és a legjobb döntéseket hozom. Ez nem azt jelenti, hogy nem hozok hibás döntéseket, mert ha azt mondja, hogy nem hoz hibás döntéseket, akkor az vagy nem dolgozik, vagy nem mond igazat. Tehát nekem is vannak hibás döntések, de igyekszik az ember minél kevesebb hibás döntést hozni, jó részt próbál megfelelő döntéseket hozni, és hogyha hoz egy hibás döntést, azt lehetőleg úgy hozza meg, hogy az korrigálható legyen, ne pedig olyan kockázatot vállaljunk föl, amely esetleg a város költségvetését magával ránthatja. Ha már ez a téma fölhozódott, sok településen láttam azt, hogy a közfoglalkoztatás kezdetén olyan beruházásokba, olyan mezőgazdasági fejlesztésekbe, nagy létszámú tehénet, tehát 60-70 darabos tejelő marha beállítást, tehát ennyi tehenet beállítottak, amely egy bizonyos idő után, hogyha esetleg egy piaci probléma, vagy mondhatom azt a sertésfonton is, a sertésnél is vannak most problémák, hogyha ez olyan mérvű lesz, hogy esetleg van piaci probléma van, kénytelen a önkormányzat a saját költségvetésében ezeket a programokat tovább kell vinni. De erre mindig nagyon figyeltünk, hogy ha véletlenül megszűnik a közmunkaprogram, nincs hozzá támogatás, akkor lehetőleg olyan program legyen, amelyet nagyon kis költség mellett tovább tudunk vinni. Ezért nem is mentünk bele százas természeteknek a visszavételébe, nagy mennyiségű mezőgazdasági földterületnek a művelésébe, mert ott azért lehetnek problémák, tehát mindig óvatosak voltunk. Tehát ebből a szempontból kedvező helyzetben vagyok, hogy megvan a bizalom a felsővezetés szempontjából, valamint nagyon jó kollégáim vannak. Nyilván a kollégákat próbáltam én kiválogatni, tehát jó részét én válogattam ki, de mondhatom azt összességében, hogy voltak öröklött kollégák, akik beváltak végül, és nem kellett lecserélni, de voltak olyan is, akiket le kellett cserélni. Tehát nagyon jó középvezetőim vannak, valamint operatív közvetlen munkairányítóim, és akik a városgondosság tevékenységét, a városért történő munkát elsőleges szempontként kezelik, és így már azért sokkal, de sokkal könnyebb dolgozni. Minden hetet azzal kezdünk, illetve azzal fejezünk be, hogy a pénteki nappal tartunk egy vezetői értekezet, és azért pénteki nappal, hogy a hétfői napot már eleve úgy tudjuk tervezni, úgy tudjon indulni, hogy ne azzal kezdjünk, hogy egy két oroszlás vezetői értekezet tekintetében a hétfő délelőtt már oda van. Hétfőn mindenki tudja, hogy hova kell menni, a középvezetőinek ki van adva, 3 órakor össze kell egy kisebb vezetői értekezletbe ülni, amin én már nem veszek részt, arról csak tájékoztatnak engem, hogy megtörtént ez, és a gépek milyen irányba fognak menni azok szerint, amit pénteken átbeszéltünk. Úgy érzem, hogy ha nem lenne meg a kollégák irányába ez a bizalmi elv, amit én táplálok, és nem bíznék én is bennünk, mint hogy a felső vezetés, a város felső vezetése bennem is bízik, nem lehetne ezt a szertágazó területet, ezt a nagy létszámot, mert valljuk be, 350 embert kell irányítani, nekik napi szinten munkát kell adni, és ráadásul nagyon sok réti a munka. Ha nem lenne meg a bizalmi elv a kollégák felé, akkor ezt úgy érzem, nem lehetne. Ez már olyan nagyságú intézmény, mind létszámban, mind pedig mérlegfő összegben, fogalmazhatok így, költségvetés szempontjából, hogy ha azt megemlítem, hogy 1 milliárdos a költségvetésünk,
mert nagyon sok intézmény is hozzánk tartozik, ugyanis könyveléssel is foglalkozik a városgondnokság, akkor ezt már nem lehetne, egy ember nem tudna ezt átlátni. Ezt a vezetés elméletben úgy hívják, hogy a feladatokat delegálni kell a kollégák felé. Nyilván olyan feladatot kell delegálni, ami megoldható. Van olyan feladat is, amit nem tudunk megoldani, ilyenkor szaktanácsadónak a véleményét és a szaktanácsait igénybe vesszük. Eklatás példaként tudom említeni, hogy a erdőgazdálkodás tekintetében egy erdőmérnököt nekünk nem szabad tartani, mert az erdő mérete nem indokolja ezt. Tehát nem tudná kitermelni azt az összeget, az a 90 hektáros erdő terület, amelyen gazdálkodik a városgondnokság, hogy ott egy erdőmérnöknek a bérét is ki tudja. Itt eseti jelleggel egy erdőmérnöknek szaktanácsi adási szerződés keretében keresztül a véleményét, a tanácsait vesszük igénybe, valamint van egy olyan része is itt az erdőgazdálkodásnak, hogy köteles alkalmazni az erdőgazdálkodó egy megfelelő végzettség, egy felsőfokú végzettséggel rendelkező embert, és azt úgy éreztük, hogy egy tanácsadás, egy megbízási szerződés keretében sokkal biztosabban, és sokkal költség, ami a lényeges költséghatékonyabban végre tudjuk hajtani. Utána ugye a vezetői tájékoztatók után vagy kezdődik a napja, napom általában 7 órakor bent vagyok. Nyilván először a benti irodai dolgokkal kezdünk, mert nagyon sok adminisztratív része van, azért nagy a mozgás a közfoglalkoztatottak tekintetében, új szerződések, az új munkavállalókat én mindig meg szoktam nézni. Néhány mondatban elbeszélgetünk, megismerjük egymást, ne úgy érezzék a munkavállalók, és itt a közfoglalkoztatottak, a szociálisan hátrányos helyzetüket is értem a munkavállalók alatt, ne úgy érezzék, hogy egy olyan igazgatóval állnak szembe, aki zárt ajtók mellett dolgozik, megközelíthetetlen. Néhány mondatban elmondom én is az elvárásainkat, ő is elmondja esetleg, hogy ő mire gondolt, és hogyha találkozik a munkavállalónak és a munkáltatónak az igénye, akkor megkötjük a szerződést, és látjuk, hogy az elkövetkező napokban, hetekben, hónapokban, esetleg években, mert több éve visszatérő kollega is van már, aki több éve közfoglalkoztatottként nálunk dolgozik, minden programba szeretne részt venni, és még elővetítették, hogy még ha lesz, akkor szeretnének jönni. Meglátjuk, hogy hogyan működik ez. Nem rejtem vék alá sem, hogy van azért olyan munkavállaló, aki néhány nap alatt kiderül, hogy be se akar járni dolgozni, természetesen munkaszerződés bontás van, és nagyon szigorúan fogalmaz a törvény, nagyon szigorúan veszi azt, aki ígéretet tesz arra, hogy a közfoglalkoztatásba részt akar venni, mert ha részt vesz, megkötjük a szerződést, és nem jár be dolgozni, akkor rendkívül felmondással az állományból, a közfoglalkoztatotti állományból eltávolítjuk, és így nagyon sok támogatásból kizárja magát, még az újabb közfoglalkoztatásból is. Tehát nagyon meg kell becsülni magukat, hogyha egyszer a közfoglalkoztatás keretében próbálnak munkát vállalni. Ugye a város üzemeltetés a feladat, bizony a képviselőkkel is együtt kell dolgozni, nekik is vannak kérései, kívánságaik. Ez hogy lehet lekoordinálni, megoldani? Ezt legjobban úgy tudjuk lekoordinálni, hogy ahogy említettem, nem csak a munkavállalók felé vagyok nyitott vezető, hanem a képviselők felé is, tehát bármikor hívhatnak, tényleg éjjel-nappal elérhető vagyok, soha nem kapcsolom ki a telefonom. Nyilván vannak olyan megbeszélések, olyan értekezetek, amikor nem tudja fölvenni a telefont senki, de ilyenkor természetesen a visszahívás megtörténik, leegyeztetjük, és ezt meg is szokták a képviselők, hogyha valami problémájuk, észrevételük van, hívnak, és megtörténik rá a reagálás. Van úgy, hogy nem tudok rögtön választ adni, akkor egy kis időt kérek, hogy nekem is tájékozódni kell, mert néha olyan dolgok vannak, amiket én sem tudok. Ezek lehetnek kis dolgok, nagy dolgok is, csak olyan nemrég bekövetkezett nagy dolgok, amik esetleg még hozzám sem jutottak el, csak éppen a képviselő a körzetében jár és tapasztalt valamit. Ezt megbeszéljük, és akkor utána én tájékoztatom, hogy mit tudunk ebbe a dologba tenni. De természetesen olyan is van, hogy mindent nem tudunk megtenni a képviselőknek, ezt a képviselők megértik. De mindenféleképpen azon vagyunk, hogy a későbbiekben, ha rövid távon nem is sikerül, közép vagy hosszú távon sikerüljön orvosolni azt a problémát. Lehet ez egy belvízelvezetési probléma, amely lehet, hogy egy lokálisnak tűnő belvízelvezetési probléma, de lehet, hogy globálisan kellett az egész belvízelvezető rendszert átalakítani, vagy egyáltalán kiépíteni, mert annak a belvízelvezetési problémának kell lenni egy befogadójának, lehet nincs befogadó, először a befogadót kell kiépíteni. De én mondhatom azt, hogy a képviselők mindig megértőek, és együtt tudunk dolgozni. Nem volt még olyan eset, hogy ne tudtuk volna velük megbeszélni, vagy nem értették volna meg a képviselők, most ez adhok jelleggel rögtön nem megoldható. Ugye megvannak a napi rutin feladatok, ugye parkrendezés, utakjavítása, járdajavítás, építés, de nemrégiben történt egy váratlan esemény is, ugyanis egy vihar csapott le Harcagra,
Hogy értesült erről, hogy tájékozódott, mit tudtak önök tenni ebben? Az igazság, hogy annyira sokat fejlődött már a technika és az előrejelzés, viharok, esőzések, felhőszakadások tekintetében, hogy 90%-os biztonsággal tudjuk, hogy mikor várható olyan időszak, amikor igenis mozdulnunk kell, mennünk kell. A katasztrófa védelem nem minden esetben tud megoldani bizonyos problémákat. Nincs is akkor a helyismerete mondjuk egy belvízelvezetésnél, mint a városgondnokságnak, aki az üzemeltetéssel, meg a belvízelvezető rendszernek a fenntartásával és üzemeltetésével foglalkozik. A legutóbbi úgymond nagy vihar időszakában, ami néhány hete történt sajnos, már bent voltunk a kollégákkal, amikor a vihar lecsapott ide. De bevallom őszintén, egy picit tévedtünk, mert az előrejelzések nagy mennyiségű csapadékot, és csapadékra készültünk, a szivattyúk be voltak készítve, hogy ahol esetleg szivattyúzni kell, árokásógéppel, hogyha esetleg meg kell nyitni valami árkot, vagy esetlegesen olyan beavatkozás kell, ami a nagy mennyiségű lezúdó csapadék miatt kell, hogy megtörténjen. Erre föl voltunk készülve. Nem voltunk fölkészülve arra, hogy itt fák fognak kidőlni, teljes épnek tűnő fákat csavar ki a szél, nagy gajakat le fog törni, tető fognak megsérülni. Erre nem voltunk, de nyilván azért nem ért bennünket ez váratlanul, mert azok a kollégák, akik a vízelvezetésben be vannak rendelve, gépkezelők, azok át tudtak ülni a másik járműre, valamint azok a irányító kollégák is be voltak, ilyenkor beszoktam rendelni azokat is, akik az erdészetben dolgoznak, akiknek fűrészük, gépük van, vagy esetlegesen a vontatók, kezelők, akik le tudják vontatni, le tudják emelni azokat a ledőlt fákat kerítésről, házról, amelyeket a vihar okozott. Ilyen szempontból nem ért bennünket váratlanul, egyedül az a része ért váratlanul, hogy ilyen sok fa kidőlt. Ezeket elkezdtük eltakarítani, természetesen a katasztrófa védelemmel egyeztetve is közösen, valamint be kellett néhány helyen azért a belvíz elvezetésbe is avatkozni, mert azért ezzel párosult egy nagyobb mennyiségű csapadék, de úgy érzem, hogy az elmúlt években sikerült a belvíz elvezető rendszert egy olyan állapotba hozni, hogy fölkészülve arra, hogy esetleg nagyobb mennyiségű csapadék jön le, azonnali beavatkozással sikerül nagyon hamar mentesíteni a várost. Annak ellenére, hogy Karcag az egyik legmélyebb fekvésű város, talán a legmélyebb fekvésű, legutolsó alkalommal a Tour de Hongrie karcagi szakaszán mondta el ott a versenyigazgató, hogy ez egy olyan érdekes verseny, hogy Karcagról indul a város, vagy az ország legmélyebb pontjáról, és fölmegy a kékes tetőre a ország legmagasabb pontjára. Tehát itt a belvízelvezetés elég nagy probléma, még az átlagosnál is nagyobb problémát jelent. Rengeteg fejlesztésről, innovációról beszéltünk a városgondnokság esetében. Az intézmény igazgatása mellett ugye az egyes számú választó körzet képviselőjeként is dolgozik, ahol szintén több fejlesztés is végbe ment, illetve nagyon sokan laknak ott. Mivel keresik meg önt és mire a legbüszkébb a körzetben? Az egyes számú választókörzet egy nagyon szerencsés helyzetben lévő körzet, ugyanis nagyon sok nagy múltú, nagy létszámú és fontos intézmény található ebben a választókörzetben. Elég, hogyha csak megemlítek néhányat, itt található a Kátai Gábor Kórház, itt található a két idősebb otthon, a Horváth Ferenc út és a Zöldfa úti, de örömömre szolgál az is, hogy három óvoda is található a választókörzetben, a Táncsics 17 és a Táncsics körút 19-es számú óvoda, de a nemrég 300 milliós felújításon megszépült Zöldfa úti óvoda is ide tartozik. De mondjam tovább azt, hogy a nemrégiben felépítése, megépítése kerül Lomkorona sétány is, amely a Erdei futópályán található, az is a választókörzetben található. Ezek mind-mind egy olyan értéket képviselnek az egyes számú választókörzetben, amely úgy érzem, hogy örömére kell, hogy szolgálja minden karcaginak, de a körzetben lakóknak meg különösen, és magáinak kell érezni, hogy ilyen fontos körzetben, ilyen fontos területen laknak, aki nem beszélve arról, hogy a képviselőnek is magáinak kell ezt érezni, hogy milyen fontos feladat az, hogy egy ilyen választókörzetnek a fejlesztéseit, rendben tartását és a gazdálkodását kell figyelni, irányítani és felügyelni. Nagy örömömre szolgál, hogy a választókerületben található a Karcag Kincse élményközpont is, amelynél már láthatjuk, hogy elkezdődtek a munkálatok, az előkészítő munkálatok, teleprendezési munkálatok, és néhány év múlva itt a városnak egy olyan központi
szórakozás biztosító és pihenés biztosító központja fog kialakulni, amely méltány teszi híresi majd, és fontossá az egyes számú választókerületet. Beszéljünk egy kicsit az ott élőkről is, tehát az intézmények megújulnak, újjak épülnek, a lakók mivel keresték meg önt az elmúlt időszakban? A lakók érdekes problémákkal szoktak megkeresni. Általában helyi egyéneket érintő problémákkal, de szerencsére egyre több az olyan megkeresés, lakossági megkeresés, amelyek ilyen nagyobb, globálisabb szintű problémákat jelentenek. Nemrégiben például egy egyes számú választókörzeti szavazó polgár keresett meg azzal, hogy szeretnének fát ültetni. Ők látják azt, hogy milyen nagy problémát jelent ez a globális felmelegedés, tudják azt, hogy még az nincs eldöntve egyértelműen, most a globális felmelegedésnek oka az ember, nem oka, egy biztos, és ezt valamennyien egyetértetünk ebbe, hogy a globális felmelegedés történik, egyre melegebbek a nyarak, egyre kevésbé hidegek a telek, és úgy érzik, hogy a faültetéssel ők ezt tudnák segíteni. Természetesen ettől nem zárkózok el, mert magam is nagy hív vagyok annak, igazgatóként is, valamint képviselőként is, hogy minél több fát ültessünk. A városgondosság résznél nem mondtam azt el, hogy minden évben 5-600 fát elültetünk. És ezeknek a fáknak az elültetése az egy dolog, mert elültetni két ásónyon, vagy három, vagy nagyobb fánál nyilván nagyobbat kell ásni, de az a legkevesebb, ezt utána ápolni is kell. És azoknak a választópolgároknak, akik megkerestek, átgondolták-e azt, hogy az elültetés az első fázis a fa nevelésnek, utána ezt ápolni kell. Utána rögtön ők is átgondolták, hogy hát lehet, hogy akkor nem is 100 fa kellene, hanem elég lesz 20 fa is, mert én azt mondom, hogy ha valamit csinálunk, akkor csináljunk jól. Tehát az nagyon jó leső érzés, amikor elültetünk 20 fát, és akkor mind a 20 fa megmarad belőle. Az viszont borzasztó érzés, amikor látok én is más településeken elültetnek 100 fát, és a 100-ból mondjuk 80%-a kiszárad. Tehát ilyen problémákkal, ilyen ötletekkel is megkeresnek, és én ennek nagyon örülök, mert ha egy fát elültetünk, azt tényleg, hogy mondani szokták, az unokáknak is ültetjük, mert olyan fát ültetünk, amely 30-40-50 vagy 100 évig is elél, akkor abban még az unokáink is fognak gyönyörködni. A legtöbb megkeresés azonban egyéni problémákat jelent, vízelvezetési problémák, járda, út, zajterhelés, nagy forgalom, fekvőrendőröknek a kialakítása, súlykorlátozó tábláknak a kihelyezése, sebességkorlátozó tábláknak a kihelyezése, hogy csökkentsék a forgalmat, de a választókörzetembe tartozik a Tatárülés nevezetű településrész is, ami Berekfürdőhöz közelebb van, de szerencsére Karszakhoz tartozik. Ott kialakult egy kis állandó lakóközösség, akiknek tényleg az állandó lakóhelyük is ide van bejelentve, és nemrégiben egy kopjafát készítettek, ehhez szerettek volna valami segítséget, de a közvilágítás is nagyon fontos rész. Szerencsére közvilágítás szempontjából az egyes számú választókörzet nagyon jól áll, tehát nagyon kevés közvilágítási probléma van. Természetesen annak, hogyha a kor követelménynek megfelelő világítótestek lesznek majd kihelyezve, annak örülni fogunk. Most úgymond nincs gond a közvilágítással, valamint nagyon jó helyzetben van a választókörzet a szilárd útburkolatú járdáknak és úttesteknek a kialakításával. Gyakorlatilag nálunk már nincs földburkolatú út, csak szilárd útburkolat ellátott útszakasz. De nagyon fontos kérdés még azoknak a utcarészeknek, utcáknak a szennyvíz gerincvezetékének a kiépítésével, amelyek még nem épültek ki. Nyilván ezek problémás területek, nagyon nagy költséggel kiépíthetőek, két utcában is folynak az előmunkálatok, a Munkás és a Virág utcánál, megalakultak a lakóközösségek, és ezek nagyobb volumenű, tehát ezek önkormányzati szerepvállás szempontjából is több tízmilliós beruházást igényelnek. Az önkormányzat részéről megvan az a szándék, hogy a lakónak ne kerüljön olyan összegbe a szennyvíz rákötés, hogy azon már ne tudjon. Tehát ne kerüljön több millió forintba, hanem hogyha ennyibe is kerül, tehát műszaki kivitelezés ennyibe is kerülne, akkor azt az önkormányzat, vagy azt a plusz részt az önkormányzat vállalja át. Ebben a két utcában most két ilyen nagyobb volumenű elképzelés van. A belvízelvezetést, mivel a városgondosság életében is egy nagyon fontos dolog, én a körzetben is nagyon fontosnak tartom, és azt tartom a legjobbnak, hogyha zárt fedett árkat tudunk kialakítani.
Minden képviselőnek van évente 2 millió forint képviselő kerete. Én a képviselő keretet átreszek csövek vásárlására szoktam fordítani, és megbízom a városgondnokságot, hogy a munkát végezzék el. Tehát az anyagi részét megvesszük ebből, és a ott lakóknak, a Tőkés utca most, ami éppen folyamatban van, az ott lakók ezt nagyon nagy eredménynek élik meg, könnyebb a füvet nyírni, nem áll az árokba a víz, valamint egy biztonságosabb, egy sokkal gyorsabb belvízelvezetés van. Az elmúlt 5 évben sikerült a sportutcának mind a két oldalát lezárni, sikerült a évek óta problémaként jelentkező Deák körútnak a problémáját úgy megoldani, hogy most már parkolni is lehet, eddig nem lehetett parkolni. Igaz, hogy ennek egyik oldalát már az előző ciklusban sikerült megvalósítani, de ugyanezt meg tudtuk valósítani a Sándor utcán, most a Tőkés utcán fogjuk befejezni, és bízva abba, hogy tovább tudjuk ezt a munkát végezni, tovább tudjuk vinni, a többi utcával is folytatni fogjuk majd, ott, ahol elsősorban mélyárkok vannak, hát a mélyárkok azok balesetveszély szempontjából sem másodlagosak, vagy a baleset megelőzés szempontjából sem másodlagosak, de a vízelvezetés szempontjából mindenféleképpen nagyon-nagyon fontosak. Látva az eredményeket, hallva az elképzeléseket, röviden, hogyan képzeli el a jövő karcagját? Nekem a legfontosabb dolog az, mindig azt mondom, hogy ahhoz, hogy egy élhető karcag legyen, az élhető alatt azt értem, hogy a mai szülők azt mondják a gyerekeiknek, hogy fiam, lányom, maradj itthon, mert karcagon jó élni. Sajnos sok tekintetben látok más tendenciákat. Nagyon sok szülő inkább arra inspirálja a gyerekeket, hogy karcagot el kell hagyni. Én éppen mást mondok, azt mondom, hogy itt kell maradni, mert tanulni el kell nyilván menni főiskolára, egyetemre, de ahhoz, hogy a városnak meglegyen az a vezető rétege, meglegyen az a középvezető rétege, meglegyen az a szakmunkás rétege, ahhoz itt kell maradni. Nem kell mindenkinek elmenni, mert a jó szakemberekre itt is szükség van, és én úgy érzem, hogy Karcag egy élhető város. Ha csak azt nézzük, hogy aki sportolni akar, úszhat, futhat, nagyon jó erdei tornapályánk van, én rendszeres látogatója vagyok, magas nagyon szeretek futni ezen a futópályán, biztatnék mindenkit, hogy ha másért nem is sétál, kedvéért jöjjenek ki, jó levegő van, és a egészség szempontjából is nagyon lényeges dolog. Egy olyan karszagot látok, ahol nem csak én, hanem a gyerekeim is, nem csak én, hanem a barátaim is, ismerőseim is, vagy a velem egykorúak, vagy a gyerekeimmel egykorúak is szeretnek itt élni. Munkalehetőség most már van, én úgy érzem, hogy aki munkát akar találni, az el tud helyezkedni, mert korábban ez volt az egyik legnagyobb probléma, egyik legnagyobb elvándorlást segítő vagy inspiráló erő, hogy nem volt munka. Most van, nem is olyannyira van munka, most már munkaerő hiány van. De az élet bármely területét föl lehetne is sorolni, az orvostól, a mérnökig, a pénzügyi szakemberig, de a jó segédmunkásra is szükség van, mert már az sincs. Ez országos probléma, de bízom benne, hogy ez meg fog oldódni, és a jövő karcagában én azt szeretném, hogy azok az emberek, akik tényleg tenni szeretnének a városért, szeretnek is itt élni, megtalálják azt az örömet, itt maradjanak, és akkor közösen tudjuk fejleszteni. Hát ha nem foglalkozik azzal egy városvezetés, nem foglalkozunk intézményvezetők mi azzal, hogy a utódlások meglegyenek. Annak innen a római császároknál egy nagyon fontos ismér volt az, hogy ami elérte a római császár, az hogyan tudta egy másik, egy utód császárnak átadni. És én úgy érzem, hogy ez a városvezetés szempontjából is nagyon lényeges, hogy elkezdjük már, meg intézményvezetés szempontjából is elkezdjük azokat a fiatalokat betanítani, akik majd ezt tovább tudják vinni. És ezt a város szeretném én addig, míg erőm, tehetségem és természetesen lehetőségem engedi továbbra is fejleszteni, nagyon sok elképzelés van, de ha egy szó össze kellene, vagy meg kellene fogalmazni, akkor azt mondom, hogy a fenntartható fejlődés mindenféleképpen fönn kell Karcagon is tartani. Figyelembe jövő a környezeti hatásokat, a környezetvédelmet, és azt, hogy szeressenek a karcagiak itt élni. Mert ha szeretnek a karcagiak, vagy szeretek valahol ott élni, és a karcagiak is szeretnek itt élni, akkor mindent megtesznek a városukért. Legyen ez a végszó, köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen én is. A televízió nézőknek pedig köszönöm a figyelmet, ne felejtjék el, hogy riportjainkat, műsorainkat
a www.karcagtv.hu internetes oldalon, valamint YouTube csatornánkon is visszanézhetik. Viszontlátásra!